Ez egy furcsa világ ez a céges. Mennyi érdekes szakma van, nem? Főleg itt Budapesten megismerkedem emberekkel, kérdem mégis mivel foglalkozol. Egy ilyen multinál dolgozom. Na jó, de mégis mit? Hát tudod. Csak mondom, hogy ja, tudom, igen. De közben nem. Csak mondom, hogy tudom, ne tűnjek hülyének, ugye? De úgy mondja, mintha ez egy szakma lenne, hogy középiskolában annyira jó volt ő multiból, hogy arra felvételizett, elvégezte multi főiskolát, aztán most multizik, 9-től 1-ig, akkor ebédszünet. Ez olyan, mintha kérdeznék tőlem, hogy milyen egyetemet végeztem, és mondanám, hogy egy ilyen szürkét. Két emeleteset. De bementem és elvégeztem. Amúgy tényleg szürkét végeztem, Kolozsváron építészeti egyetemet végeztem. Nagyon jó tanuló voltam, ugye azért állok ezen a színpadon, nem egy tervezőasztal mögött, de mindenkinek jobb ez így, azt hiszem. Az életemben a nők ezt különbözőképpen élik meg, tehát a feleségem már tudja, hogy én már nem leszek építész, anyum még reménykedik abban, hogy egyszer építész leszek. Nagymamámnak meg nehéz volt elmagyarázni, hogy a Comedy Central egy ilyen építészeti csatorna, ahova néha meghívnak. Na de dolgoztam szakmában, itt Budapesten nem kell megijedjél hazafelé, mi omlik rád, úristen. Viszont Kecskeméten igen, de ott sem volt az komoly dolog. Ilyen szakmai gyakorlat, nyári szakmai gyakorlat, lehetett jelentkezni, adtak valami pénzt, jelentkeztem, nagy baj nem lehet belőle. Megérkeztem, annyit mondtak, menjek be másnap reggel 9-re, figyeljek és tanuljak. Bementem másnap 9-re, megtanultam, elég, ha 10-re megyek. Addig lófasz se történt. Utána jártam 10-re, figyeltem és tanultam. Megtanultam, hogy Attila a kávét 2 cukorral issza. Fontos építészeti információ, ugye, azóta is tudom. És igyekeztek, hogy ilyen stresszmentes munkahely legyen, ami arról szólt, hogy bárki bevihette a kis kedvencét. Ez úgy nézett ki, ott volt bent 20 kutya, akik nem ismerték egymást. Képzelhetjük, mennyire volt stresszmentes. Gondoltam, hogy beviszek egy macskát. Ő meg az én kedvencem, pár beengedem közéjük. Lássuk, mi lesz. Spriccol a vér, dolgozunk nagy stresszmentesen, ugye. Nyilván nem mertem megcsinálni. Nem vagyok ekkora ninja. Érdekes munkahely volt. Volt egy alak, csak e-mailben volt hajlandó kommunikálni. Az volt a baj, velem szemben ült. Az úgy nézett, kész nekem egy e-mailt, majd rám nézett. Ebből tudtam, kaptam egy e-mailt. Elolvastam, nekem furcsa volt, hogy e-mailben válaszoljak. Kérdezte, honnan vagyok, mondom, Csíkszereda. 23. Köszönöm szépen. Hát én voltam a hülye gyerek, aki a képzelt barátaival beszélget munka közben. És nem ő. És volt a sarokban egy alak. Nagyon dolgozott. Viszont óránként elkezdett nagyon így méltatlankodni. Hát ezt nem hiszem el, nem létezik. Többiek le se szarták. Kérem, mégis mi van vele? Mondták, hagyjak békit, biztos megint kilőtték a tankját. Hogy ő milyen beosztásra volt, nem tudom. De ő volt a legszorgalmasabb. Mindig mondták nekünk, hogy próbáljunk az ügyfél fejével gondolkodni. Viszont azon gondolkodtam, mi van, ha az ügyfél nagy paraszt? Akkor is az ő fejével kell gondolkozzál. És már ketten vagytok az irodában, parasztok, ugye? Nézzétek egymást, ki a nagyobb paraszt, ő mekkora paraszt, milyen jogomicsizma, honnan vette vajon? Szóval ezt nem vállaltam. És volt egy állandó feszültség ott az irodában, hogy ki lop, hogy biztos lopnak. Tehát, hogy két tábor volt, az egyik, ezek lopnak, ezek biztos lopnak. Másik tábor, ezek azt hiszik, lopunk. Egyedül a főnök hitte azt, hogy mindenki lop. Végül is egyedül csak ő lopott. Na, amíg ezek elvisznek mindent, addig hazaviszek valamit én is, érted? Szóval jártam, figyeltem és tanultam. Egy dolgot megtanultam, elmondom nektek is, maradjatok valamivel. Soha ne kérdezd meg, segíthetek valamit? Nagyon veszélyes. Nem tudod, mi lesz belőle. Volt egy pár nap, kivittek terepre, hogy figyelj, építettek ilyen acélcsarnokokat, arra szerelték fel ezt az ásványi gyapott szigetelő anyagot. És pár napig ott álltam, figyeltem és tanultam, és egy nap megkérdeztem tőlük, hogy segíthetek valamit? Hát azok úgy megdolgoztattak, apám. Hát arra gondoltam, hozok egy sört nekik, vagy valami. De oda raktak, hogy tartsam azt az ásványi gyapott anyagot, amíg ők felfúrják. Az olyan anyag átmegy mindenen. Úgy viszkedtem, 2 hétig sétálva aludtam. Ott meg jártak emberek, én tartottam azt a szart. Elment egy szép lány, mindenki megállt, az egész munka, mindenki fütyült. Én erről tartottam azt a szart, azt sem láttam, kinek fütyülnek. Csak így néztem. Ott megtanultam, ilyet nem szabad csinálni. Kedvenc munkahelyem, azt elmondom még. Eddig
hát kamaszkoromban Csíkszeredai Erdészeti Hivatal, az volt. Kamaszként jelentkeztünk egy nyári szezonmunkára, elmentünk a telephelyre, jött a főerdész. Van-e valami szezonmunka? Ó, hogyne lenne, adott nekünk egy ilyen, hát ilyen mellék erdészt, hogy az kivisz minket az erdőbe, megmutatja, mit kell csinálni. Megérkeztünk, a miénk az az erdész keresett egy ilyen mohásabb részt, de lefeküdt és elaludt. Mi ott áldogáltunk, 2 felkelt, kész vagytok-e? Kész, akkor mehetünk haza. Másnap ugyanez. Ott aludt, akkor már bátrabbak voltunk itt, szedegettünk, amit találtunk, málna, gomba, hazafelé be a presszóba, kicsit kipihenni az egész napi fáradalmakat, ugye. Egy hét után kaptunk sarlókat ott a telephelyen. Kérdezték, hogy ment eddig sarló nélkül? Hát nem volt könnyű, mondtuk. Attól kezdve célba dobtunk sarlókkal. Valamivel el kellett tölteni az időt. Legnagyobb meglepetésünkre egy hónap után a miénk az erdész, ott a telephelyen reggel, mikor indultunk, bejelentette, hogy azt a részt befejeztük. Mi van? Megnézett. Ja, igen, befejeztük. Még meg is dicsértek. Mondtam, sarlóval már könnyű volt. Úgyhogy kifizettek, mert több olyan rész nem volt. El volt végezve. Valaki más elvégezte, nem tudom, hogy. A kedvenc munkahelyem volt eddig, ott nem baszta szét az agyunkat a Windows, az biztos. De itt sem rossz a Duma Színháznál, azért szeretem itt is. Litkai Gergely, a főnökünk, egy időben a Comedy Centralnál volt igazgató, és akkor mi még Kolozsváron laktunk. És egyszer csak felhívott egy titkárnő, hogy Gergő szeretne beszélni velem. Hiszen mi akadálya van, hogy nekem is kell szereznem egy titkárnőt, hogy eresztem össze őket, vagy olyan titkárnő a fax, hogy csak azt kapja meg az üzenetet, akinek szintén van, hogy nem így van, hanem hogy jövő hét szerdán egy ebéd keretén belül ott a Dorottya irodaházban, ottan találkozzunk. Hú, nagyon izgatott lettem, vettem vonatjegyet, inget, 2 is, melyiket vegyem fel, úristen, megérkeztem szerdán a Keletibe, elmentem oda Dorottya irodaházba. Hát ott egy ilyen menza volt. Toltuk a tálcát, előttem Gergő, egy magas ember, és hátrafordult, hogy márciusban lenne egy felvétel a Comedy Centralon, benne lennél-e? No, természetesen. Akkor ezt meg is beszéltük. Megevédeltünk, visszamentem a Keletibe, hazamentem Kolozsváron. Volt 2 új ingem, tehát... Megértem, mert ugye fontos a kommunikáció, meg a marketing. Mit láttam te októberben? Egy gyógyszertár kirakatában. 30% kedvezmény gyógyszerekre. Alatta írta, hogy október 31-ig. November 1 meg halottak napja. Nem tudom, van-e összefüggés a 2 között, hogy mire gondoltak. De bementem, megnézem, mit érdemes összeszedni, ugye? Hát sok mindenre volt akció. Magnézium tablettára. Tehát októberben nyugodtan kúrt fel az agyad minden hülyeségen. Olcsó rá a gyógyszer. Ami furcsa volt számomra, hogy a menstruációs görcsoldó az is akciós volt, de csak októberben. Pedig az minden hónapban van, nem? De csak októberben éri meg, úgy látszik, tehát akarsz spórolni, menstruálsz októberben 12-t, egy évig nem. Tehát ez a marketing biológia. Viszont van egy betegség, amire nincsen gyógyszer. Én nagyon szeretném, lenne rá gyógyszer, de nincs. Nemrég hallottam, van ilyen, hogy workaholizmus. Vannak workaholisták, olyan, mint az alkoholista, csak munkával, tehát kényszeres munkavégzést érzel. Nagyon ijesztő. Én a megelőzésben hiszek. Hallottam erről, neki se fogtam semminek. Mi az, lassan mindenre van oltás, erre miért nincs, nem? Egy kis szurioszt bekapod egész lusta vagy egész életedben, milyen jó. De nem, nincsen, keveset tudnak róla, nem is tudják, hogy ragályos, nem ragályos, de én nem kockáztatok. Látom, nagyon dolgoznak, valahol nem megyek oda. Valamelyik rám tüsszent, akkor dolgozhatok egész életemben, tehát kinek hiányzik. Amúgy is rengeteget dolgoznak, túl sokat dolgoznak az emberek, nem? Rengeteg, túl sokat vállalunk a vágyainkért, azt figyeltem meg. Van egy lány ismerősöm, és mondja, hogy volt ő Robbie Williams koncerte. Mondom, fantasztikus, milyen volt mégis, csodálatos volt. Azt mondja, ő a fél karját odaadná, egyszer Robbie Williams-el lehetne. Fél karját. Hát nem tudom megítélni Robbie Williams mennyire jó, hát jó pasi, biztos, de fél kar, hát ez bőkezű ajánlat, azt lehet mondani, nem? Egy bal kis ujjba kiegyeznék, de fél kar... Én nem is tudom, miből gondolta, hogy ha levágja a fél karját, jobban fog tetszeni Robbie Williamsnek. Vagy az egy ilyen perverz állat, levágott női félkarokat gyűjt otthon.
berakja a vitrin mögé, néha előveszi, leporolja őket, vagy... És felmerült bennem a kérdés, hogyha egy levágott női félkarral vered ki magadnak, az most megcsalás, vagy... De ez már filozófia, elkanyarodtunk. Köszönöm szépen, meghallgattátok.